Nemzetközi minta lett a kecskeméti kutyával asszisztált oktatás. A Kutyával egy mosolyért alapítvány által a városunkba bevezetett képzést most a Máltáról érkezett segítőkutya kiképző szervezet tanulmányozta ma. A szakmai továbbképzésük célja, hogy ők is beépítsék ezt a tanítási formát a metódusukba. Máltai segítőkutya kiképző szervezet látogatott el ma szakmai körútra a Kecskeméti Kutyával egy mosolyért alapítványhoz. A szervezet a kutyával asszisztált tanórákat tanulmányozta 2 iskolában is. Ők csak, úgymond idézőjelben csak segítőkutyákat képeznek vakemberek számára, tehát vakvezető kutyákat, autista segítőkutyát és cukorjelző kutyákat és rohamjelző kutyákat. Nekik számukra nagyon érdekes ez, és újdonság, hogy van ilyen, hogy kutyával asszisztált oktatás, és a mai délelőttön ezt mutatjuk meg nekik. Annak köszönhető, hogy itt Kecskeméten is és az országban legalább 40 osztályban folyik ilyen oktatás egész évben, hogy a 15 pedagógus képzésünk alatt több mint 300 pedagógussal ismertettük meg ezt a módszert, akik utána nagyon szívesen alkalmazták ezt az osztályukban. A szakmai továbbképzés során elsőként a Petőfi Sándor Katolikus Általános Iskolába látogattak el, ahol a matematika órát segítette Véda, a Golden Doodle. Az állatasszisztált órák tartása, azt gondolom, hogy talán már nem is olyan újszerű. Európa más országaiban régóta élnek ezzel a gyakorlattal, hogy elsősorban korábban legalábbis megtámogatási céllal. A jelenlegi szemlélet szerint azonban ez minden gyereknek motiváló eszköz, hogyha egy kis állattal együtt tanulhat. A kutyás órán, ahogy a gyermekek emlegetik, az élményszerű tanulás a cél mindamellett, hogy ezek a gyermekek még a dolgozatírás közben is élvezhetik a kutyus társaságát feszültségoldásként, sőt, még a felelős állattartásról is felvilágosítást kaphatnak. Elsősorban mosolyt csal az arcokra, tehát ő jókedvre deríti az embereket, nagyon sok trükköt tud, amelyekből azért tudtunk mutatni szerencsére a tanórán is néhányat. Nagyon jó hozzáérni, hiszen olyan sejmes, puha szőre van, már csak maga pusztán a simogatása vagy a kutyus közelsége is nagyon jó érzéssel tölti el az embereket, a gyerekeket különösen. Én őt leginkább itt motivációként használom, tehát ha nagyon ügyesek, egy dolgozat jól sikerül, akkor bejön a kutyus, és egy kicsit játékosabb kutyus órát tartunk. De van olyan is, hogy dolgozatírás közben van itt a kutyus, és a feszültséget úgy tudják levezetni a gyerekek, hogy közben ő jár kell a tanteremben, és gyerekek megsimogathatják, ha éppen nagyon izgulnak, vagy szükségük van rá. Véda jelenlétével nem szenved hiányt az óra tartalma sem. Igaz, ez jelen esetben Vörös Enikő tanítónőnek sokszoros figyelmét igényli, hiszen ő a nehezebb utat választotta, mert ő a tanító és az intézményi segítőkutya felvezető egy személyben. Nagyon nagy rutint követel azért az ilyen óráknak a felépítése. Fontos kihangsúlyozni azt, hogy általában a tanító tanítja a gyerekeket, és mindig egy felvezető van a kutyájával az órán. Az esetek többségében engem ez motivált nagyon, hogy ezt egyedül hogyan lehet kivitelezni, hogy a gyerekekre is figyeljek a tanítás, minőségesebb csorbuljon. Ezek a játékok, amiket itt óra közben bevetünk, ez mind-mind jutalmazás céljából történik, feszültségoldás, az élménypedagógiát tudnám itt kihangsúlyozni, tehát ami még nekem nagyon fontos volt, hogy élmény alapú legyen az oktatás, amit végzek, és ezért a drámán kívül a kutyás foglalkozások adnak még nekem is egy plusz örömet. A máltai csapat második állomása a Szent Imre Katolikus Általános Iskola volt, ahol magyar órát tekinthettek meg Moira, a boxerlány asszisztálásával. 2 éve járok ide, a Szent Imrébe Moirával, illetve hát más intézményekbe is járunk, de ide 2 éve rendszeresen, és azt fogott meg benne, hogy nagyon egyértelműen látszik, hogy a gyerekeket mennyire motiválja ez a tanóra közben a kutyának a jelenléte, illetve hát rengeteg szeretetet kap a kutya is tőlük, meg én is, tehát nagyon, nagyon szeretik Moirát, ez látszik a rajzaikba is, illetve mindenben, amit a tanórán előkerül. A szólások és közmondások is jóval alaposabban bevésődnek és élményszerűvé válnak Moira segítségével.
13 éve veszek részt kutyásórákon, és 11 éve már tartok is kutyásórákat. Eleinte a motiváció volt, ami nagyon kiemelkedett az órákon, tehát a gyerekek sokkal jobban akartak szerepelni, többen jelentkeztek, de azt veszem észre, hogy a mai rohanó világban a gyerekek egy kicsit jobban pörögnek talán, és egy ilyen kutyásóra olyan nyugodt, meghitt légkört teremt az osztályban, hogy ezt más módszerrel nem tudom elérni. És már talán nem is a motiváció a célom, hanem adni a gyerekeknek egy olyan pozitív élményt, egy pozitív tevékenységgel, ami talán a tudást is jobban segít rögzíteni. És hogyha egy pár év múlva a gyerekben felmerül a kutyásóra, vagy visszaemlékszik rá, hogy mi volt egy kutyásórán, akkor talán a szólások is előjönnek majd. Kecskeméten az állatasszisztált oktatást a Kutyával egy mosolyért alapítvány vezette be és dolgozta ki a pedagógusok oktatásának metódusát. A máltai csoport éppen ezért érkezett most hozzájuk, hogy megtanulhassák, hogyan működhetnek jól a kutyusok a tanítási órákon is. Our foundation has been founded around about 2013. Az alapítványunkat 2013-ban hoztuk létre Máltán. A legtöbbet autizmussal élő gyerekek és cukorbetegek támogatására dolgozunk a kutyáinkkal. Az itteni tapasztalataink nagyon értékesek a gyerekekkel való kutyás munka terén, ezeket remélem tudjuk majd hasznosítani otthon is. A mai szakmai látogatás után a máltai csapat is megismerhette, hogy a kutyusokkal a tanítás élményt és nyugodtságot ad a gyermekeknek. Mindamellett az intézményi segítőkutya felvezetők részéről nagy alázatot és kitartó munkát követel. A kutyák meg imádnivalóak, és azonnal hatnak az idegrendszerünkre.